Az Adventista-Zsidó Baráti Társaság és a Magyar Unió Szombatiskolai Osztályának meghívására Clifford Goldstein, a Felnőtt Bibliatanulmány főszerkesztője háromnapos látogatást tett Magyarországon. December 7-én csütörtökön az Adventista-Zsidó Baráti Társaság emlék és táblaavató konferenciát tartott a Budapest Terézvárosi Gyülekezetben Kubinyi Zoltán tiszteletére, melynek egyik meghívottjaként Teodicea, Isten jósága a gonosz arcán címmel tartott előadást. December 8-án pénteken az Adventista Teológiai Főiskola szervezésében tartott előadást és fórumot az iskola tanárai, hallgatói, valamint az egyház vezetői és lelkészei részére. Szombaton a Terézvárosi Gyülekezetben tartott igehirdetést, ahol délután a szombatiskolával kapcsolatos kérdésekre is válaszolt. Sok éve tanulmányozzuk a szombatiskolát minden gyülekezetben az egész világon. Egy pár szót mondanál arról, hogy hogyan állnak össze a szombatiskolai témák, mi a szombatiskola megszületésének a folyamata? Okay, well, what happens is after each general conference session, new people are voted in and so forth. They put new people in. After the sessions in the summer, at the first of the year, they have what they call the departmental advisories. New people voted in, come to the GC. They plan, I guess each department is different, but what happens with the Sabbath school department is they bring Sabbath school leaders from all over the world. Az történik általában, hogy mindegyik generálkonferenciai ülés után, amikor megválasztják az új vezetőket, ez nyáron van, és utána a következő év elején, amikor az új vezetőket összehívják egy tanácskozásra, különböző osztályoknál, különböző időben, de összehívnak mindenkit egy tanácskozásra. They get together and they plan for 5 years what they think the church members need. And so they pick the topics that they think would be good for 5 years. Az történik ilyenkor, hogy az újonnan megválasztott divíziós szombatiskolai vezetők összejönnek, és ők eltervezik, hogy a következő 5 évben mi fog történni. Az szerint, hogy szerintük mire van szüksége a világközösségnek. Now, there's one problem that I inherited when I got in the job, and I didn't like it, and I still don't like it. Van ugyan egy probléma, amit örököltem akkor, amikor ebbe a munkába engem felvettek. Nekem az egy dolog nem tetszett, és még most sem tetszik. But there's nothing that I can do about it. De nincs semmi, amit ezen változtathatnék. And see, what happens is, from the time I make an assignment to write a quarterly, till the time it's in the church people's hands is 5 years. Az történik ugyanis, hogy attól kezdve, hogy én kiadom valakinek a feladatot, hogy miről írjon, és aztán az anyag eljut a gyülekezeti tagok kezébe, ott 5 év telik el közben. It's just the nature of how it works. Ez az egésznek a természete, tehát így működnek ezek a dolgok. We give the authors 2 years to write it. 2 évet adok a szerzőknek, hogy megírják az anyagot. Then we have to go through our committees. Aztán a különböző bizottságok áttekintik ezt az anyagot. Then we send it to the 13 divisions to be translated, printed and distributed. And we realize it takes all told 5 years. És aztán elküldjük a divízióknak, hogy lefordítsák az anyagot, hogy kiadják, tehát nyomtassák, és az egész folyamat összesen 5 évbe telik. So what that means is when we have our advisory in 2026, ez azt jelenti, hogy amikor legközelebb lesz ilyen tanácskozásunk 2026-ban, all the topics up to 2030 have already been picked and people are working on them.
Már egészen 2030-ig az összes témát kiválasztották, és már vannak emberek, akik dolgoznak a témákon. So in 2026, we're going to be picking topics for 2031 to 2035. Tehát amikor 26-ban lesz ez a következő tanácskozásunk, akkor kiválasztjuk azokat a témákat, amik 2031-től 35-ig lesznek. And sometimes it's amazing, even that far in advance, the topics come out and they seem to be so relevant. And I just have to think it's a God thing. So. És néha egészen meglepődök rajta, meglepődöm azon, hogy amikor kijön egy téma, amit már hosszú ideje előkészítettek, annyira időszerűnek tűnik, hogy én mindenképpen azt érzem, hogy a Jóisten keze munkája van ebben. És hogyan tudják azt a kérdést megoldani, hogy nagyon sokféle hátterű adventista van az egész világon, egyrészt kulturális különbségek is vannak, vagy akár a bibliaismeretben is vannak óriási különbségek, tehát például lehet, hogy valakinek teljesen újszerű egy téma, másoknak meg már szinte unalmas. Tehát hogy lehet ezt az egyensúlyt megtalálni, vagy esetleg van-e ebben a tematikában valami terv, hogy ezt esetleg rugalmasabbá tegyük? I have stressed and fretted about that for 25 years now, and I don't have a simple answer. What I do is I simply put them in, through the grace of God, I try to put them in the Word, in the Bible, and let the Bible speak to them wherever they are in their walk with God and in the Adventist message. Ez egy olyan kérdés, amivel már vagy 20-25 évek én magam is küzdök, és én abban bízom, hogy az Isten igéjét tanulmányozzuk, és az Isten igéjét küldjük ki a Bibliatanulmányok által az egész világra, hogy azt tanulmányozzák, és Isten munkálkodjon bennük. What I tell myself, for better or for worse, is God has one Bible for all the world, all the people in all their different situations. And so, of course, the Bible study is the guide, is not the Bible, but it shows in principle that you could have one thing for the whole world. Azt szoktam magamnak mondani, hogy a Biblia egy, Isten igéje egy, és azt tanulmányozzuk, nem magát a Biblia tanulmányt. Well, you could have one. There's one Bible for the whole world. So in principle, you could have one Bible study guide for the whole world, even though the Bible study guide is, of course, not the Bible. Okay. Éppen úgy, mint ahogy egy Biblia van, és ez az egész világnak jó, éppen úgy, ha egy Biblia tanulmányunk van, az is jó az egész világ. They have the easy read for those who struggle. And so forth. We have a version for the deaf people. So we try to reach out to as many as we can. És aztán, ami Magyarországon nem jelenik meg, van egy nagyon egyszerűsített verziója a Biblia tanulmánynak, amit ugye Magyarországon nincs rá szükségünk. Aztán vannak különböző fogyatékkal élő csoportoknak, így mint például a gyengén hallóknak, vagy hallássérültek számára is van egy másik verzió. In many ways, we do rely on the Sabbath school teacher. Sok szempontból a szobatiskolai tanítókra hagyatkozunk. If you have a good teacher, which sometimes you do, sometimes you don't. But if you have a good teacher, ideally, whether you're in Budapest, whether you're in Loma Linda, whether you're in Bogota, Colombia, they could take the theme and they can apply it to their particular needs and take the biblical principle and apply it that way. That's what we ideally hope for.
Ideális körülmények között arra számítunk, hogyha van egy jó szombatiskolai tanító, és hát sajnos nem minden esetben van ez így, akkor ha vesz valaki ugyanazt a tanulmányt Budapesten, vagy pedig Loma Lindán, vagy pedig Kolumbiában, Bogotában, akkor ki tudja hozni belőle azt, ami annak a csoportnak a jelen való, illetve hát az éppen arra az időre való üzenet. The other thing, and this might sound, I'm being defensive, which I don't want to be, but I do believe that if you go into the Bible study, whatever the weaknesses of the Bible study guide, because it's not easy trying the whole world, if you go in with an open mind, I want to learn, we have enough Bible texts in there to where if you go in, you want to learn, you can draw blessings from the Bible study guide. If you go in, the church stuff, then you're wasting your time. Study something else. So it's your attitude when you go in. Nem akarok ilyen védekező stílust fölvenni, egyáltalán nem. Lehet, hogy ez úgy fog egy kicsit hangozni, de a lényeg az, hogy az ember milyen attitűddel, milyen hozzáállással közelít hozzá a Bibliatanulmányhoz. Hogyha úgy megy be, hogy én valamit szeretnék tanulni, hogy a Jóisten fog hozzám szólni, akkor bizonyára kap belőle valamit, de hogyha úgy megy be, hát ez az egyház már megint ezt hozza, akkor abból nem lesz semmi jó. You know, there's some places where they ignore the Bible study guide. They don't use it at all. Vannak olyan helyek, ahol teljesen figyelmen kívül hagyják ezt a szombatiskolai tanulmányt, a Bibliatanulmányt. And then I've been to places where there's the Bible, Ellen White, and the Bible study guide, and I'm not sure it's necessarily in that order, and that worries me a little too. De aztán vannak olyan helyek is, ahol van egy olyan rangsor, hogy a Biblia, Ellen White és a szombatiskolai tanulmányok, és azért ez is egy kicsit aggasztó, mert nem feltétlenül tehát hogy nem kellene ott lennie annyira talán. We got a call one time. There was a Sabbath school in New York where they spent the whole class arguing over, are you allowed to disagree with the Sabbath school quarterly? Egyszer fölhívtak New Yorkból, ahol egy egész szombatiskolai alkalmat tehát mindvégig azon vitatkoztak, hogy lehetséges-e, hogy valakinek más véleménye legyen, mint a Bibliatanulmánynak. And I had to be careful how I answered. But I said, I'd like to believe that the theology is straight in the Sabbath school quarterly. Tehát nagyon óvatosnak kell lenni, és én szeretem azt hinni, és arra igyekszem is, hogy a teológiai vonal mindig egyenes legyen a Bibliatanulmányban. But not everybody is going to have to agree on every point, and people are going to view it from different angles, and they might not agree, and that's okay. És lehet, hogy nem fog mindenki minden egyes ponttal egyetérteni, és lehet, hogy bizonyos emberek más szemszögből közelítenek meg dolgokat, de ez elfogadható. We've had one guy who for years has called the office haranguing us. He's down in Miami. Volt valaki, aki éveken keresztül állandóan betelefonált az irodába, és állandóan zaklatott bennünket, ő Miamiban él. And he says, there's all this error all the time in the Sabbath school quarterly. And he bothered the ladies in my office. És állandóan azt mondta, hogy ez a hiba a Bibliatanulmányokban, és zaklatta a hölgyeket az irodámban. So finally I talked to him on the phone. És végül beszéltem vele telefonon. And I said, look, how stupid do you think the leadership at the GC is? És megkérdeztem tőle, hogy mit gondolsz, hogy mennyire balga a generál konferenciának a vezetősége. If there was all this error all the time in the Bible study guide, they would have gotten rid of me years ago.
hogyha a hosszú évek óta ilyen rengeteg hiba van a Bibliatanulmányban, akkor már évekkel ezelőtt meg kellett volna szabadulniuk tőle. But there's some people, nothing you're gonna say is gonna convince them, and that just comes with the job. És ez a munkával együtt jár, hogy nem lehet mindenkinek eleget tenni. Még esetleg tudnál néhány témát a következő évekből megemlíteni, ami várható? I don't have it right in front of me, but we've got one coming up on the book of Exodus. I'm editing one right now on how to have a relationship with God. And we've got the book of Ezekiel coming up. Nem emlékszem pontosan, mert most nincs nálam itt a lista, de Mózes második könyve, aztán az Istennel való kapcsolat, amivel éppen most foglalkozom ennek a szerkesztésével, Ezékiel könyvét is fogjuk. And Sean Boonstra, do they know the name? Yeah, of course. Sean has done one for us on how to study prophecy, how to interpret prophecy. Sean Boonstra írt egyet azzal kapcsolatban, hogy hogyan magyarázzuk, értelmezzük a proféciákat. Ideally, what the leadership upstairs told us. Ideális körülmények között az, amit a fenti vezetés mondott nekünk. Each year, they want 2 books of the Bible and 2 doctrinal or theological or practical topics. Általában az a szabály, hogy 2 bibliai könyvet és 2 olyan tantételbeli, vagy hitbeli, vagy pedig igen, tehát ilyen témát. But that doesn't always happen because authors don't come through with their quarterlies. They don't, and then I'm stuck. De ez nem történik meg mindig, mert van, amikor a szerzők késlekednek, nem adják le időben az anyagot, és akkor ott megrekedek. One year I had all 4 authors not come through. It was very stressful time. Egyik évben mind a 4 szerző késett, és ez egy nagyon stresszes időszak volt. But somehow, through the grace of God, we get the quarterlies out every quarter. We haven't missed one. I don't think the church has missed one since the 1860s or whenever it first started. I think it was the 1870s or 80s or something it started. És valahogy Isten kegyelméből a sok izgalom ellenére egyetlen egy negyedévi anyag sem maradt ki. Mióta elkezdtük, talán az 1860-as, 70-es, 80-as évektől. Nagyon köszönöm a beszélgetést, sok türelmet és bölcsességet a további munkádhoz.